Kedves diákok, kedves kollégák, tisztelt szülők! Mikor leültem, hogy gondolataimat papírra vessem, arra jutottam, hogy eseménydús 3 év áll mögöttünk. Voltak örömteli és nehéz pillanatok. Engedjétek meg, hogy néhányra emlékezzek ezek közül. Az első közös élményünk volt, amikor 11-ben az évnyitón megpillantottuk egymást, és az arcotokra ült a rémület, hogy én leszek az osztályfőnökötök. Mivel az első osztályon vagytok, éreztem, hogy nem lesz könnyű feladat úgymond betörni benneteket. Félelmeim beigazolódtak, amikor az első osztályfőnöki órák azzal teltek, hogy a hiányzások és a büntetések sorozata halmozódni látszott. Tehetetlennek éreztem magam, mert intőszavaim nem találtak meghallgatásra. Sokszor jutottam odáig gondolataimban, hogy alkalmatlan vagyok a ti vezetésetekre. Haragudtam rátok a sok hiányzás adminisztrálásáért, mivel nem az erősségem a papírmunka. De egy kicsit sem sajnáltatok meg, tovább hiányoztatok. A kezdeti 23 tanulóból csak 13-an maradtatok. Sajnos a többiek könnyen föladták, nem éreztek kellő erőt magukban terveik megvalósításához. Majd megcsillant a remény, amikor bűneiteket jóvátéve kiemelkedően szerepeltünk különböző iskolai rendezvényeken, ahol egy osztályként kellett helytállnunk. Emlékezzetek a szondinapokra, a megaszondira vagy a diák juniárisra. Külön örömmel töltött el, hogy ezeken a rendezvényeken mindig teljes létszámmal vettetek részt. Itt én is veletek együtt küzdöttem, formálva a szűk közösségeteket. Vagy idézzük fel az osztálykarácsonyokat, ahol közös lakomákat csaptunk a saját kezüleg készített finomságokból. Emlékezetes marad a budapesti osztálykirándulásunk is, melyre a 3/13. A-osztállyal közösen vállalkoztunk. Szintén kellemes élményekkel gazdagodtunk. Lépésről lépésre jutottunk el idáig, megismerve egymást, eredményeket elérve, mind szellemi, mind lelki megformálásotokban. Aki közületek bármiben példaértékűen teljesített, igyekeztem mindig dicsérni és elismerni. Fontos volt számomra az érdemi munkát jutalomban részesíteni. Mától tiétek ez a kék szalag. Nem is gondolnátok, hogy ez milyen sok mindent jelképez. Ezt viselve mostantól az utcán, lakóhelyeteken felismeri mindenki, hogy végzős, szondis diákok vagytok. A szalagot az elmúlt évek emlékeként is értékelhetitek. Sok furcsa érzés kavarog most bennetek, izgalmas korszakot éltetek át, próbákat kellett kiállnotok, de mindig éreznetek kellett azt a szerető közeget, amely itt körülvesz benneteket, amelyről tudjátok, hogy a legjobb háttér a továbbhaladáshoz. Egy szondis diák tudja, hogy szalagot viselni megtiszteltetés is. Azt is megtapasztaltátok, hogy fáradtságos munkával lehet ezt kiérdemelni. A jó hírnevet csak úgy lehet fenntartani, ha mindannyian küzdünk érte, diák és tanár egyaránt. A szalagot hordani bátorság is. Hamarosan ismeretlen utakra léptek nagy reménnyel. Nem tudjuk, beteljesednek-e álmaitok, de mi tanáraitok nagyon szurkolunk nektek. Mindent megtettünk azért, hogy megszerezzétek az ehhez szükséges tudást, azt is próbáltuk megtanítani, hogy a sikereken túl a csalódások, a kudarcok is azért vannak, hogy erősítsék a jellemet, s ismerjétek meg saját képességeiteket, s bízva magatokban fogjatok neki a jövőtök alakításához. A szalagot az életetek azon szakaszán viselitek, amikor fontos dolgok dőlnek el. Most ti vagytok a főszereplők, jó döntéseket kell hoznotok, és küzdenetek kell megvalósulásukért. Egy csokona idézettel kívánok nektek az álmaitok beteljesüléséhez, tanártársaim nevében is jó egészséget, kitartást és sok-sok szerencsét. Boldog lehetsz, csak jó ember legyél. Vígan, mértékkel élj, szeress és jót tegyél. És akkor most feltűzöm a szalagokat.